Schranz Balázs a labda mögött, 31. perc, a szabadrugását ki tudták fejelni. Branko Petric kapásból vissza, 1-0! De vajon miért csak ketten vannak zöldben a szurkolók, és egyáltalán mióta játszik pirosban a Fradi? Ez bizony nem káprázat, hanem az amatőr Pest megyei kupadöntő, amelyet a nagykőrösi Kinizsi egy igazán profi góllal nyitott a Diósd ellen. Egy évvel ezelőtt a Törtel és a Gödöllő még Nagykőrösön vívta a kupa fináléját, most azonban a 6. döntőt az Albert stadionban rendezték. Az egészen azt szeretnénk prezentálni, hogy az amatőr futballistáknak egy megyei kupadöntő az legalább olyan, mint egy profi játékosnak a BL például, vagy most éppen a válogatottnak az Európa-bajnokság. Tehát nekik ez a futballnak a csúcsa, és szeretnénk emlékezetes és egyszerű olyan körülmények közé hozni az amatőröket, ahol azt gondolhatják, hogy igen, ez a játék tényleg minden szépséget föl tudja vonultatni. A sorozat majdnem egy éven át tart. Közel 140 csapat részvételével tavaly augusztusban kezdődött. A Pest megyei első, második és harmadik osztály mellé később az MB3-as csapatok is csatlakoznak. A döntő már a 8. forduló. Azt nem lehet nyilván megígérni, hogy minden évben a Fradi vagy éppen az Újpest pályán fogjuk rendezni, mert ha nem itt, ha nem egy ilyen körülmény közepette, akkor elvisszük egy megye 2-es pályára, ahol pedig a falunak jelent óriási élményt, hogy a Pest megyei kupadöntő, ami tényleg azt lehet mondani, hogy egyre rangosabb esemény, azt levisszük oda hozzájuk, és egy ünnepet próbáljuk varázsolni, hiszen az egész arról szól, hogy az amatőr futballnak is adjuk meg, ezt tavaly Csank János mesteredző nyilatkozta a döntő után, hogy amint ott tapasztalt Nagykőrösön a 650 nézővel, a körítéssel, a himnusszal az elején, az igen a labdarúgás ünnepe, és meg kell adni az amatőr focinak, meg az utánpótlásnak azt, ami jár ezen a szinten is. A finálé első gólját már láthattuk, itt pedig az egyenlítés, a Diósd csapatkapitánya, korábban a magyar válogatottban is megforduló Kovács Béla szerezte. A második félidőben aztán jött megint egy NB1-es gól, méghozzá Schranz Balástól, amire megint csak volt válasz diósdi részről, így 2-2 után jöhetett a hosszabbítás. Itt a Diósd szerzett egy újabb találatot, és ezzel először vezetett a 110. percben, de 3 perccel a lefújás előtt 3-3-ra alakult a meccs. Érdemes azért figyelni a gólpaszt extázisban ünneplő Tóth Mihályt itt bal alul, a hitetlenkedő Koller Ákost, és a másik ötöst, a korábbi atlantai olimpiai csapatkapitányt, Pető Zoltánt, aki egyébként a nagykőrösiek csapatkapitánya is. Nagy nevek egy nagy meccsen. Aztán a büntetőknél Koller Ákos hibázott, Pető Zoltán viszont nem. Tóth Mihály pedig belőtte az utolsót, 4-2-vel a nagykőrösi Kinizsi lett a kupagyőztes. A mindig rangos előmeccsen az MLS ESE és a Magyar Újságíró Válogatott csapott össze, azt is demonstrálva, hogy a Magyar Labdarúgó Szövetségnek és az újságíróknak is fontos az amatőr futball, és nem becsülik le ennek fontosságát. Az amatőr futball versenyeztetési költségeit 90%-kal csökkentette a Magyar Labdarúgó Szövetség. Ez azt jelenti, hogy a bíró költségeit, tehát a bírónak a díját, illetve a különböző járulékos költségeket. Másrészt pedig az, hogy mi is játszunk, az MLS ESE, és hogyha az amatőr szóba kerül, akkor egyből saját magam jut az eszembe. A szó klasszikus értelmében. Tehát a műkedvelő értelmében. Ezzel nem akarom megsérteni a valódi amatőr labdarúgást, mert az amatőr labdarúgás felöleli ugye a grassrootsot, azaz az élményfutballt, felöleli azokat a játékosokat. Egyébként nem sokára felöleli már szerintem az MB2-n kívül az összes többi játékost is. Tényleg az amatőr futball az, amiből aztán kinőhet esetleg a későbbi generáció, ami a grundokról kijött annak idején. Mi is ugye az imént játszottunk, nagyon jól játszottál egyébként, engedd meg. Köszönöm, Zoli, te is. Igen, én nem, de te jól. Az újságíró válogatott megszakította az MLS ESE veretlenségi sorozatát, egyelőre még nem kaptunk ki, szerintem sportszerű volt a mérkőzés, és mondom mindenképp, hogy a nagypályás futball Füvön, és különösen az Üllői úton, tehát azért itt, ahol Albert Flórián is játszott, minket szinte ledob a gyep. Az amatőr kupadöntő előtti tudásban is amatőr barátságos meccs a Magyar Újságíró Válogatott győzelmét hozta, és ha már a Sport TV és az MTV közösen tálalják majd az NB1-es gólokat a következő 4 évben, hát itt a példa, a mindent eldöntő gólt a Sport TV és az MTV koprodukciója hozta össze, Petur Mohai összjáték után alakult ki a 3-1-es végeredmény.